Gyerekek, én Speedy vagyok, és be szeretném mutatni nektek az Ark Nano Legends-öt. Most töltődik is be, és ott tartottam, hogy és ez lenne az én 21-es Karim. Mágus vagyok, és play. Kezdjük is a videót, és majd képek is lesznek, hogy nézek is ki. Na, igazából ennyit szeretnék mondani, csak töltődjön már be. Na, várok. Csak 13%. Oké. Na, itt vagyok, és szintezni fogok. World Map. Most Dead City-be megyek. Itt az elsőbe. Hát nem biztos, hogy jó leszek, mert kevés löttyön van, úgyhogy na, ez is töltődjön be. Na, be is töltődött, menjünk harcolni, és még mást is fogok nektek mutatni. Nézzétek meg, ez 20-as, és így néz ki. Nagyon jó. Jó van. Oda jön, hogy go videó. Go. Go, na mindegy. Mindegy. Nem maradj le. Ugyanolyan a ruhánk egyébként, ez lekopizott. Ó, menj már innen. Szétfújlak, mint egy pálcikát. És igen. Itt tudok szintezni is. Úgyhogy ja. Ez előre ment, elnézést. Hát segítek, ahogy tudok. Csak itt elég kemények is. Nem tudom, hogy lássátok, de nekem mind megjelenik egy ilyen kis szar. De ne zavarjon. Hú, csém. Vágjuk már szét őket. Ilyen szarok lennénk. Hova mész? Direkt. Te purdé. Üssed, na. Használjuk állatképességet is, és tudunk nyerni. Csak hát én nem így szoktam most igazából öltözni, de így is jó lesz. És szeretném mondani, hogy lesz még videóm. Hogyha ezt fel is raktam, lájkoljátok, hogyha tetszik, iratkozzatok fel. Megy le az életen, használjunk. És ezzel a gyerekkel lenne ez a videó. Úgy terveztem, hogy egyedül egy, de lesz egyedül, de most így sikerült, úgyhogy ennyi. Csak jöjjön már az a csorba, gyerek, utána halok meg. Nem jön. Na mindegy, akkor megyek egyedül. Úgyis igazából itt terveztem, úgyhogy. Itt majd elő fognak bújni az ilyen kis zombiszarok, de majd megöljük őket. Itt már van is egy gyíjász.
Csim. De meleg van itt. Nehogy már jöjjetek az egészen, na. Csodálkoztok, hogy meghalok. Nem már, nehogy már, ne szívas. Vagy... Ez megölte. Jó, hogy most jössz. Na, jó, hogy most jössz. Okos vagy. Hagyja! Kiúzom is. Visszadugom. Oké, na. 19%. Nem, hogy is meg tudom csinálni ezt a videót. Még csak 5 perc és 51 másodpercnél járunk. Ez a videó nem tudom mennyiig fog tartani, de... Húha, itt nagyon nehéz. És én ilyen platinumot magamnak, mert mi a szarom ez. De. Úgyis van még 4000 valamennyi pénzem, amiből 1900 vagy 1000 valamennyit el fogok használni, várj, kaptam valamit. Nézzük is meg. Ó, kár, pedig nagyon jó. Nézzétek meg, ez az igazi ruha. 100 valamennyiért vettem. 100 valamennyi ezerért. És így szoktam. Na, felveszem. És akkor így szoktam menni, de ez nem illik ehhez a sisa, hogy... Ja, na. Álljunk át tőle. Jó. Itt jönnek ezek, de... Ezzel angolul beszél. Állj már, ember! Magyar vagyok. Magyar vagyok. Akkor. Jó lesz úgy. Hol a szaromban van ez a szar? Ez angol. Jó, akkor menj anyádba, na. Menjünk tovább. Nem már! Gyere már te, purdé! Na, akkor mondjuk azt. Na. Ezt megöljük, és gyerekek, ennyi lett volna ez a videó. És, ja, na hát. Itt vagyok, még Durex Murex. Ezt a karita egyébként kaptam. Nem tudom, ki adhatod neki ilyen hülye nevet. De na, ez van. Na, üljen már szét ezt. Megöltük? Megöltük, gyerek. Írom stop videó. Úgyhogy... Sziasztok, gyerekek! Ha tetszett a videó, lájkoljátok, iratkozzatok fel. Sziasztok!